Köszöntöm Önöket, ez a Szóbeszéd a Rákosmente Televízióban. Tudják, az a műsor, ahol az Önök véleménye valóban számít. A szociális célú városrehabilitáció Rákosmentén című pályázat keretein belül ezt a helyszínt, vagyis a Népkertet is felújítják. Ma arra voltam kíváncsi, hogy örülnek-e mindennek? Nézzük a válaszokat. Igen, örülök neki. Minden szép és minden jó. Tudja, hogy... Igen? A csökkentés is. Tudja, hogy mi minden fog megvalósulni a Népkertben? Nem igazán. Akkor mondom én, lesz többek között hát nyilván parkosítás, aztán ivókutak lesznek, padok lesznek elhelyezve. Arról hallotta egyébként, hogy mögötte ugye volt egy úgymond jégpálya, most már úgy kevésbé használták, leginkább a hajléktalanok éltek benne, hogy azt is elbontották. Hallott-e róla, mit szól hozzá? Nem hallottam róla, de örülök neki. Szebb lesz, jobb lesz a kerületünk. Időszerű már ez a felújítás? Igen. Azzal találkozott esetleg, hogy itt a Pesti úton, ahogy jövünk ugye a központ felé, itt is felújítják, ugye hogy nem szembe a Népkerttel. Igen, láttam. Úgyhogy nagyon szép minden. Az út is, hogy lehet menni majd a kocsival, tehát nem órákig megy 5 perces úton az ember. Úgyhogy minden nagyon szép. Szükséges ott a felújítás? Hát biztos tudja, hogy nézett ki. Csak hát én már nem veszek részt benne, mert majdnem nyomorék is vagyok, öreg is vagyok, úgyhogy én már nem hiszem, de örülök neki. Akik tudnak menni, fiatalok, azok mehetnek. Ők jól fogják érezni ott magukat biztosan. Biztosan, gondolom. Már egy ideje volt. Mi volt, ami a leginkább zavaró volt ott önnek? Ugye van mögötte hát régen jégpálya volt, most leginkább a hajléktalanok használták, és azt is lebontották, hallottál? Az is, meg kutyákat behozták oda, gyerekeket nem lehetett oda vinni. Tudja, hogy mi fog ott megvalósulni? Hát EU-s pályázat által fogják rendbe tenni a parkot. És mi lesz ott, azt tudja? Nem tudom. Hát parkosítanak értelemszerűen padok, ivókutak, világítás, BMX, gördeszkapálya, tehát gyakorlatilag azt gondolom, hogy a pihenni vágyók és az aktív kikapcsolódás szerelmesei találhatnak ott megfelelő helyszínt. Örül ennek? Hát, az természetes. Nem hallottam róla. Kerületi lakos? Igen, de nemrég költöztem a helikopter lakóparkba, úgyhogy még nem vagyok nagyon, még azt sem tudom, hogy mi hol van, még most ismerkedem itt a környékkel. Örülök neki. Szükséges volt? Nagyon szükséges. Mi volt, ami leginkább zavaró volt a Népkertben? Hát az elhanyagoltsága inkább legfőképpen. Tudja, hogy mi fog ott majd megvalósulni? Nem. Nyilván parkosítanak, utána padokat helyeznek el, ivókutakat, lesz világítás, BMX és gördeszkapálya. Mi az, ami a legkedvesebb ezek közül, vagy amit ön is szívesen mondjuk igénybe vesz majd? Hát a parkosítás, az tetszik, hogyha van virág, az nagyon jó dolog. Arról hallott-e, hogy a Népkert mögötti, hát annó jégpálya, most leginkább hajléktalanok által lakott épület is lebontásra kerül? Az nagyon jó dolog szintén, legalább lesz nyugalom, ott nem zavarják az embereket. Itt a Pesti úton egyébként, ha a Népkerttől még beljebb jövünk ide a városközpont felé, a másik oldalon is már elkezdődött a felújítás, hát gyakorlatilag egy hasonló szépségű részt fognak létrehozni, mint a Népkert oldalában, tehát erre fölfelé. Látta-e már esetleg a munkálatokat, mit szól ahhoz? Mostanában nem jártam abba az irányba, nem néztem, mert másik helyen voltam, de örülök neki, hogyha fejlődik, mert eddig is sok minden történt itt a kerületben, ami végül is nagyon jó dolog, pozitív. Fákat vágtak ki, és akkor ott Azaz. padokat helyeznek el, valami ilyesmi, tehát így egy kis felújítás, az jó lesz. Jó, végül is. De akkor nagyjából tudod, hogy eddig hogy nézett ki. Hát nyilván azért annál egy picit, sőt, sokkal kulturáltabb lesz, parkosítanak, lesz ivókút, padok, le lehet ülni, gördeszkapálya, BMX pálya, így ennek tükrében szerinted mennyire fogod tudni mondjuk kihasználni, elmégye oda, töltöd-e majd ott a szabadidődet? Hát jobb lesz, mert sokkal szebben fog kinézni, mert eddig nem túl szépen néz ki. Szóval eléggé, hát egy kicsit olyan lepusztultnak nézett ki eddig. Nagyon jó, nagyon szép lesz, reméljük. Szükséges volt ez a felújítás? Szükséges.
Mi volt az, ami a leginkább zavaró volt a népkertben? Hát Eddigi látványában? hogy mondjam, tele volt, szóval nem volt gondozva. Úgyhogy tele volt fával, meg szeméttel, úgyhogy nagyon jó ötlet volt. Tudja, hogy mi fog ott megvalósulni, hogy fog kinézni majd a népkert? Nem tudom. Hát ugye értelemszerűen parkosítanak, lesz világítás, BMX és gördeszkapálya, ivókutak, padok, le lehet ülni. Jó, az is nagyon jó lesz, hogyha le lehet ülni, és a fiataloknak lehet gördeszkázni. Úgyhogy ennyi. És azt hallotta-e, hogy ott ugye mögötte volt egy jégpálya, egy épület, ugye most már leginkább a hajléktalanok használták, ez is lebontásra került. Nagyszerű. Én örülnék neki. Már elkezdődtek a munkálatok, tehát már folyamatban van a felújítás. Amikor ezek épültek a panelházak, akkor is itt voltam, úgyhogy én nagyon örülnék neki. Szükséges volt ez a felújítás? Szerintem igen. Mi volt az, ami a leginkább zavaró volt eddig a népkertben? Ami a legkevésbé tetszett? Az, hogy nem volt gondozva. Csinálták annak idején azt a parkot, a játszót, az is el volt. Nem csinálták ezt a gyerekeknek ott is, hogy mondják, ezt a Kresszparkot. Minden teljesen. Én nagyon örülök neki, hogy felülírta. Tudja, hogy fog kinézni a népkert? Mi fog ott megvalósulni? Láttam már, hogy föl van gyúrva, minden. Csak nehogy az legyen, mint ahogy kivágják a fákat, és akkor majd, hogy nem szabad kivágni a fát, mert mit tudom. Hát van egy jó hírem, ugyan tényleg vágtak ki fákat, nyilvánvalóan azokat, amik öregek voltak, de ennek többszörösét fogják utána újra telepíteni. A zöld, hogy mondják ezt a zöldök, mindig, hogy kivágnak egy fát, és akkor balhéznak érte. De ha ültetnek helyette fákat, én nagyon örülök. Mit szól ahhoz, hogy felújítják? Szükséges. Hát már mindenki ott végezte a dolgát. Aki nem bírta, leszállt a buszról, bement 15 méterre pofátlanul. Most én Tudja, hogy mi fog ott megvalósulni? Úgy gondolom, hogy valami szabadidő, a Lementének hallotta tulajdonképpen ugye a beszédében. Minden újításnak lehet örülni. Ott mögötte, nem tudom, hogy mennyire ismeri a helyszínt, volt egy, annó jégpálya, most már leginkább hajléktalanok használták, igen. Azt az épületet is lebontják. Ehhez mit szól? Hát nem volt az éke a kerületnek, mondhatjuk biztos, így. Hogy nem, tehát jártam arra régebben, de úgyhogy még azt a keveset is elveszik tőlük, azt azért sajnálom, tehát mert szállás a helyet nem biztos. Hát azért kulturáltabb szálláshelyek is vannak, például Keresztúron is, ahová bemehetnek. Tudom, csak nem használják ki ők sem, meg túltelített. Én nagyon örülök neki. 5 gyermekem van, úgyhogy szuper lesz nekik biztos. Tudja, hogy mi fog ott megvalósulni? Hát elvileg úgy hallottam, hogy, illetve ma olvastam róla, hogy egy sportcsarnokot is létesítenek a régi jégpálya helyére, tehát hogy ezt is elkezdték. Aztán hát valami gördeszkapályáról is hallottam, meg mindenféle ilyen jópofa dolgokról. Éke lehet a kerületnek a népkert, hogyha egyszer elkészül a közeljövőben? Biztosan. Szükséges volt a felújítás? Hát hogyne, nagyon jó lenne, hogyha lenne ilyesmi, úgyhogy tényleg jégpályától kezdve mindenféle sportlétesítmény itt nagyon ráfér a kerületre, úgyhogy biztosan jó lesz a srácoknak. Ennyi fért mai műsorunkba, de ne feledjék, hogy új kérdésen és természetesen új szóbeszéddel legközelebb egy hét múlva is jelentkezünk itt a Rákosmenter televízióban. Én addig is minden jót kívánok Önöknek, viszontlátásra!